hangos a zene. Kurva Igen, hangos, most- nem hallatszódunk tőle. Na, most Na. lejjebb húztam. Na, akkor kezdjük előről. Na, szóval sziasztok! Kicsit Hello. hangos volt hangos volt a zene, de Igen, mindjárt elnézést. megoldottuk. De, na. Itt vagyunk, most már lehet is hallani elvileg minket, elnézést. Igen, mert most nézem vissza. Most hallgatom vissza, igen, hallani lehet minket. Ja, most már minden jó. Mi a helyzet, srácok? Rég volt már, főleg Duma aktuál. Igen, elég rég. Eléggé rég volt. Úgy minden is. Ide voltunk havaszra itt a Hát, ja. dolgokkal, ha már a karácsony nem lehetett havas. Szóval Hát, ja. Hát, ja. Sajnos, de hát ki tudja. Ez ilyen egy világi sajnos, ja. scam volt. Egy világi scam volt az idei, ugyanis legalább 23-án leesett annyi hó, hogy hitegettem magam, hogy na, 23-án nálunk szakadt a hó, csak mondom este. nálunk 23-án nálunk is. Amúgy. Bokáig érő hó volt, másnap reggel kinézek, hóból már csak ilyen jég kupacok maradtak, és jött az értesítés a kábelszolgáltatótól, hogy beázott a fő aknájuk, úgyhogy nem lesz internet egy ideig. Én meg ott voltam vele, Az hogy jó, köszönöm az jó szépen, fajta. ez nagyon jól esett. Szeretném Fenomenális. hozzátenni egyébként, hogy nálunk, akkor az elbaszás nem csak nálunk volt, mondjuk képzeljétek el, hogy hazajöttem Faterral 24-én, a halászlevet hazahoztuk, és azért így a szomszédtól lóg át az UTP kábel, vagy hát bazd meg a méteres kábel, tudod? Hát mi a fasz van? Bemegyünk, nincs áram. Hát bazd meg csak ma tud elmenni. Szóval felhívjuk az EON-t, hogy mi a geci van most, és hát nincs áram. Tényleg? Hát de jó, hogy szól. Köszönjük. Komolyan? Én mondom, felhívlak titeket, de ha már itt járunk témán, és Azaz. És ön És, szerint mi a probléma az áram? Nálunk nem is az a- nem is az a durva, csőtörés volt, 600-as cső szállt el, alig volt víz, Nem is az a durva. tűzcsapból ömlött a víz, csőtörés az utcában, nem messze tőlünk. Hova voltak Nálunk az volt a érdekességek? durva, hogy konkrétan itt tudtak a problémáról, mert ugye az egész utcában nem volt áram, Aha. és annyit tudtak erre mondani, hogy tudnak róla, és majd mennek az emberek. Mikor? Fél óra és 3 órán belül. Hát azért nem mindegy. Tehát most ne haragudj már, meg nem mindegy, hogy fél óra múlva jön a segítség, és lesz áram, és nem olvad ki minden kaja. Hát igen, Vagy igen. mondjuk 20 perc, vagy még 3 óra múlva. Igen, tehát itt most így az idővel is kicsit elszálltak az emberek, és nem feltétlenül jó irányba, mert karácsony előtt rendeltünk 2 héttel csomagot. De direkt úgy időzítettük ezt a 2 hetet, hogy írta az oldal, ahonnan rendeltük, hogy 6-9 munkanap. Hát az bőven itt van egy hét alatt akkor, nem? Tehát ha megjön karácsonyra. Igen, és figyelj, 2 hét volt, pont úgy számoltuk ki, hogy pontosabban ha úgy veszünk, egy 3. héten csütörtök este rendeltük meg, hogy bőven benne legyünk ezekben. És eltelt először a 6 nap, eltelt aztán a 9 nap, és írtak egy e-mailt, hogy a csomag megérkezett a tranzitba. De az most abban a szempontból nem jelent jó dolgot, hogy tranzitból vagy kikerül egy napon belül, vagy 25 év múlva egyszer valaki előássa egy szemétdom mögül. Hát, Írtunk egy e-mailt, igen. és írtunk egy e-mailt, hogy hello, igazából megrendeltük a csomagot, és hát igazából már lassan 3 napja itt kéne lennie a legutolsó naphoz képest is, de hogy úgy nem igazán érkezett meg. Nem Erre a reakciók az volt, hogy sajnálják, ezért tudnak adni, vagy ezért tudnak nekünk felajánlani ezen az oldalon levásárolható pontot. És képzeld el, milyen kedvesek voltak, adtak egy olyan kupont, ami 2 napig jó volt, egy 10%-os kedvezmény. Az igen. Nem vitték akkor túlzásba. Kicsit nem. zsugoriak voltak, bassza meg.
De szerencsére Azt- ma reggel megjött az e-mail, hogy holnap jön a csomag, úgyhogy... Esetleg új évre itt van. És ez az is valami, legalább 2 hónap Amúgy között. igen. Legalább nem poénkodhatok azzal, hogy 1 évet vártam a csomagomra. De milyen ügyesen kijátsszák ezt az egészet, hogy igazából kárpótolnak, te ezt a kárpótlást elfogadod, és ilyenkor csak mentegetik magukat azzal az egésszel, hogy akkor nem kell visszafizetniük a kártérítést, amit ugye megígérnek a szerződési feltételekben. Ja. Hát ezen kicsit rácsodálkoztam, értem, hogy 6-9 nap, az tök jó, pont megérkezik, hát nem érkezett meg. De pont most, tehát karácsony előtt mindenki meg van vadulva. És ez nem csak ott, nem tudom, hogy nálatok hogy van, a bevásárlóközpontok és a boltok. Igen. Ez az én Elnézést. Csörög a céges. Ez ilyen. ezt komolyan mondom, éhezők viadala. Karácsony előtt már bőven 1 héttel bevásároltuk mindent, elraktuk fogyasztóba, hogy nehogy aztán itt valami gebasz legyen. Hát nyilván lett, mert kiderült, hogy lesz egy közbejövő vendégség majd az ünnepek után. Kell venni üdítőt, meg ilyeneket. December 20-án elmentünk boltba, tehát még nem is az nagyon utolsó napba, hát nem lehetett bejutni, komolyan mondom. Tehát ment a verekedés az utolsó húsokért, meg a zöldségekért, és akkor egymásnak lökötték a kosarokat az emberek, anyáztak, és mondom, ez neked szeretet ünnepe. Érdekes. Hát igen. Egyébként, hogy gyakorlatilag itt vagyunk a nagy szeretet ünnepén, de valójában meg ugye ott vagyunk, hogy igazából a legjobban legyilkolják egymást az emberek ilyenkor. Általában igen. Minden esetre ez érdekes, tehát mindennek akkor kellett elromolnia. A nettől kezdve még bevásárolni se lehet elmenni, ilyenkor megkérdezik azt, hogy hova tűnt az a szellem az emberekből, ami arra enged következtetni, hogy szeretjük a karácsonyt, boldogok vagyunk karácsonykor. Belőlem azért halt ki már ez a hatalmas karácsonyi szeretet, mert gyakorlatilag már nem tudok arra gondolni, hogy úristen ajándék és jaj de jó buli, hanem hogy tök jó ünnep, de éppen hogy csak le tudok tölni, pihenni, meg a rengeteg stressz, meg készülődés, és így már úgy annyira nem tudom. Hát, Úgy igen. nekem már elvesztette a varázsát ez az egész. Félreértés ne essék, szép ünnep, támogatom, de valahogy úgy vagyok ezzel az egésszel, hogy már belőlem az a kisgyerekes vágyakozás a karácsony reggelére, vagy így igazából szenteste estére, már úgy valahogy kihalt. Vagy nem tudom, hogy fogalmazzam meg ezt jobban. Valahogy úgy elmúlt. Nem csak belőled, amúgy. Vagy Szerintem szép, nagyon meg sok ember így van vele. hogy örülök, hogy együtt lehet végre a család, meg szép, de hogy már az, mint ami régen volt, hogy nem tudtam aludni gyerekként, és kirohantam, tehát majdnem elvittem a fát, hogy úristen, itt vannak az ajándékok, a finom kaja, minden, és így... Nye. Az, hogy kicsit átment ebbe, és ez nem... Jó, mondjuk azért neked nem is kell az a finom kaja, én úgy gondolom. Tehát te inkább egy finom cézárt nézegessen, mint hogy a töltött káposzta. Már ha nem haragszol meg. De most akkor burkoltan ledagadtoztál, értem, semmi gond. Próbáltam jó fej lenni, ne haragudj. Ez van. Van ez így. Most ezzel nem tudunk mit tenni. Ne ellenkezz, itt ez most egy aputest találkozunk. Tehát. Igen. Nem, mintha nagyon irigykednünk kéne egymásra, tehát nem... Hát gondolod. Ez is biztos. Na most itt a haldokló nyugatom, mit mondjak erre? Hát... Most ez nem mondok semmit, inkább jó. Holdokló nyugodt, de buzi vagy. Na, jó, ez van amúgy, de ez a karácsony ilyen változik, de egyébként ez ugyanolyan, mint amikor esett a hó egyik nap, és akkor hú, de kurva jó, lesz hó karácsonykor, az másnap meg az meg érted 6-7 fok volt, és amellett, hogy a melegfront rávert egyet a homlokomra, amellett még az érzés is úgy elszállt, mint a falevelek reggel.
Na, az meg a másik. Hát, érted? -1 fok van, másnap reggel kimegyek, mondom, rövid ujjút vegyek, vagy trikót, és így... Na ugyanez, geci. Úgy mentem kutyát sétáltatni, hogy a kutya szerintem jobban fel volt öltözve, mint én. Pedig nem öltöztetjük a kutyát. Van az így. Yes. Szóval, hát bezzeg. Ez van. Érdekes. Fura ez a karácsony amúgy. Furcsán van összerakva. De mindenhol más, van olyan Magyarországon olyan hely gazdagéknál, ahol akkor is hó esik, hogyha 40 fok van kint. Igen. Így van. De most a gettóba is esik néha a hónak cigányokra. Jó, van, erről szerintem Gergő tudna nyilatkozni egyébként jobban. Pest. Mi? Mi? Na miért nem? Ja persze. Mondjuk, hogy ki tudja Viktor, mikor hozza be a hóadót. Nem lehet tudni. Na igen. Ki tudja? Aztán majd megy reggel a fekete hólapátolás. Át a szomszédhoz. Igen. Azaz. De aztán majd nem betelefonálósok lesznek, és nem az ávó jön majd, hanem az állami Óvó. hómegbízott. Állami hómegbízott. Ez hülye. A hóóvó hivatal. Kijönnek a izék és hómobilokkal. Ez 15 centinél nagyobb hópac, kérem. Súlyadó lesz, köcsög. Jó, rendben, és akkor grammérleggel le fogjuk mérni. Akárhányszor meg tudjuk teríteni a grammérleget, annyiszor fog 15 millió forintot fizetni. Tehát gyúr egy hógolyót, rárakja, és így a havat visszasöpri ugyanarra. A húbatra. Uram, hát már a 14 000-nél vagyunk. Javasolnám, hogy jelentkezzen donor programba. Az. Igen. Na mindegy. Igazából akkor ennyit erről is Ennyit bevezet. erre, jó, ugorj, egy kis bevezetés. Szerintem kezdjünk bele a témákba, mert soha nem végzünk. Haladjunk már, kezdek felbaszódni a karácsony alatt. Jó, végre. Na, tehát igazából, amúgy erről volt ma ott szó egy előző podcastben is, de most visszatért, mert ott azzal ellentétben, amit mondtunk, megdőlt, lesz úgy GTA, ugye? Hát nem jövőre, legalábbis nekünk, mert mi PC-sek vagyunk. PC-re nem jövőre, igen, Nekünk de... majd 26-ba, de tehát új év és új GTA, legalábbis trailer az biztos. Az van. Igen. Hát a trailer mindenképpen van, ami kicsi port is kavart. Na de... Hát azt Na de milyen port port? kavar. Hát nem is Hát tudhatnánk anélkül, hogy nem innánk egy ember. Ja, nem, ez nem az a stream. És bemutatjuk önnek az új port... Nem. És akkor egy Nestlé limonádét. Azaz. Igen, most akkor a promo részt egy kicsit kitoljuk az egészben. Ja. El lehet reklámot kapcsolni. Nem tudom, 5 percenként be kéne rakni legalább egy ilyen Az- négyszer átugorhatatlan. Igen, fél óra. Négyszer Azaz. napos, tehát 4 reklám lesz egymás után, és legalább kétszer lemegy a legidegesítőbb. És nem lehet elkapcsolni. De visszatérve a trailerre, az volt nekem az érdekes egy icipicit, hogy voltak ilyen nem teljesen hivatalos kimutatások Twitteren, meg Redditen, hogy így döntögették az egészet, hogy nagyon szép és nagyon jó. Csak a 2013-ban elkészült GTA 5 trailerhez képest majdnem a 100-szorosába került ez. Jó, nyilván számoltuk az inflációval és a többivel, de valami gyanús nekem egy picit. Tehát elmondták, hogy a trailer nem valós elemek, hanem a valós elemekről készült, és az volt benne az érdekes szerintem, hogy ez nem a játék. Tehát ez kompletten animáció. És nem... Mint az ötnél. Amúgy igen. Nem, Benne van. Simán benne van amúgy. Hogy az 5-nél, hogyha megnézed az 5-nek a trailerét, ugye animáció nagy részben az is, csak tartalmaz, nem. úgy tartalmazza a valós részeket, hogy a storyline-ból, meg a többiből ugye vannak benn. És nem olyan animáció, hogy így össze-vissza ugrálsz, és animálási hibák vannak benne. Mondjuk azt tegyük hozzá, hogy az elején, amikor ugye azt a csajtól megkérdezik, hogy tudja miért van-e itt,
az animáció. Tehát az olyan, mint a Detroitban például, az biztos animáció, de a GTA 5-re alapozva, ha megnézzük, a GTA 5-ben és a GTA 5-ről készülnek olyan ilyen szituációs videók, meg kisfilmek, amiben egy másik kameraszögből videózzák az egészet, és az hasonlít, és kurvára ugyanolyan, mint a trailer. Igen. Tehát ott meg tudták csinálni. A 6-ban viszont látszódik, hogy animáció, és nagyon nagy része nem izé. Szóval... Tehát, hogy ha nézed az 5-nek a trailerét, meg a 6-nak a trailerét egymás mellett, akkor látod, hogy az 5-ben kicsit olyan, mintha ezzel a Rockstar editorral csinálták volna. Nyilván nem, mert az később jött be a játékba, de olyan, mert Hát, gyakorlatilag a játék menetet vették be, más szögekből, becsúszásokkal, animációkkal, hangokkal, de a valós játékmenet volt benne. De itt nem, mert itt látod, hogy azon kívül, hogy amikor megy azzal a hidroplánnal ott a mocsárnál, azon kívül a többi az nagyon ilyen unrealisztikus, és ezzel nem leszólva őket, csak hogy az biztos, hogy nem lesz benne a játékban. Biztos nem. Ilyen szinten. Bár azért beszarnál, ha húznának egy váratlan triplet, eszik. Váratlant azt mindig tudnak húzni. Az biztos. De hogyha az egész játék olyan lesz, mint ami benne volt, hogy ki tudsz állni a kocsi oldalára, táncolni, és a mindenki mocsok életszerűen mozog, és lesznek benne hajléktalanok, és lesznek benne mindenféle népek, és lesz benne a gazdag réteg, és lesz benne gyakorlatilag minden. Meg a vége fele vannak benne ilyen utalások, mint hogy Instagram vagy Twitterről lennének ilyen posztok, amikor az aligátor kihúzza például a medencéből, hogyha ezek tényleg így benne lennének, akkor az viszont egy meghatározó pont lenne a játéktörténelemben. Igen, tehát nagyon, nagyon jól fogalmazva, pont azt akartam mondani, hogy nem csak játék szint, meg fejlesztő szintű, hanem játék történelmi ugrás lenne, hiszen azért nem láttunk eddig még ilyen dolgokat, és nagyon ígéretes lenne a játék, hogyha ugyanaz lenne benne, mint a trailerben. Csak van, ugye most és ez elő még. Tehát az ilyen nagyon lecsumpisodott kis településes rallikon keresztül, a redneck motorversenyeken át, a gazdag penthouse tetőpartikig minden van benne, és hogy tényleg ennyi lesz a lehetőség, hogy te beállhatsz a rendőr oldalra is, és a rendőrök sokkal okosabbak lesznek, mint hogy ezt előre jósolták. És mondjuk nem csak az lesz, hogy egyből fegyvert ránt, hanem megbírságol, kiszed a kocsiból, rendesen kipitel, okosan gondolkodnak és raknak elé dúdzerat, és körözni fognak, és a többi, vagy ha a bizniszbe csalsz, akkor rátörik egy idő után az ajtót, akkor viszont ez tényleg egy elég nagy villantás lesz olyan szinten, hogy akkor viszont nagyon sok minden meg fog változni. Így elvárás szinten a játék kreátorok oldaláról. Pontosabban felé. Hogy nem így látjátok ezt? Bocsánat, még egyszer? Szóval igazából csak annyi, hogy ha... De izénél hagytam abba az animációknál. Nem mondaná még egyszer? Hogy ha tényleg az lesz, mint az animáció, vagy tényleg benne lesznek ezek a redneck motorversenyek, a gazdag penthouse tetőpartik. Ja, azt vágom, az megvan. Ezek mind benne lesznek, akkor az egy hatalmas fejlődés és elvárás növekedés lesz a kreátoroktól. Igen. Olyan szinten, hogy akkor már nem lehet csak úgy kiadni már játékot, mert látod, a GTA megcsinálta, a Rockstar megcsinálta, a Rockstar megint megcsinálta. De ha meg nem az lesz, és lesz egy kicsit felújított grafikás 5, lehetőségek szempontjából, kicsit kibővített mappal, vagy esetleg nem kibővített mappal, hanem nagyjából egy ugyanakkora mappal, mint az 5 csak átdolgozva, vagy esetleg kicsit bővítve. Már megvan elméletileg, hogy hol játszódik. Hát, hogyha minden egyes kis utalást veszünk, akkor benne kell lenni a San Andreasnak, Vice Citynek, Los Santosnak, Ezért mondom. Tehát akkor viszont az mocskos nagy lesz. De ha ez tényleg megtörténik, az nagyon jó lenne, ha nem, akkor ez egy hatalmas csalódás. De itt jön a képbe egy újabb kérdés, hogyha ezt tényleg megcsinálják, lesz egy ekkora térkép, ilyen realisztikus grafika,
és ilyen hozzáállás fejlesztői szinten, hogy ezt majd még így tovább tudják fejleszteni, akkor milyen specifikációk kellenek majd a gépekbe fejlesztés szinten? Majd kiderül. Úgy is kiderül, hogy a megjelent konzolra, hogy mi lesz benne. Iszonyat nagy izéje lesz szerintem, olyan, mint a Forest 2-nél, hogy ugye egy Forest az elment egy low budget XP-n is, Windows XP-n, Forest 2-höz már, ugye a Sons of Foresthez azért kellett anyag. Hát ahhoz már igen, ahhoz már kell egy gép. Igen, és igazából nekünk még 2 évünk van erre, úgyhogy ha valakinek kell még fejlesztés a gép szinten, az 2 év lesz, de így az előrejelzéseket nézve kelleni fog egy elég vastag újítás Hát igen. a használók egy körébe, hogyha kimerték azt jelenteni Twitteren, hogy a PS5-ön nem fog működni, meg kell várnunk a PS6-ot. Az viszont elég rossz Omen már kezdésnek. Amúgy igen. Igen. Igen, mert, és itt most nem vitát kirobbantva, de szerintem nincs nagy különbség az új generációs Xbox és PS-ek között. Nem sok. Nyilván, Ha van. tehát nyilván megvannak az elcsúsztatások, de ugye mindig egymásra akarnak versenyezni, tehát valójában nem lehet akkora különbség a 2 között. De hogyha már ezt kimerik jelenteni, akkor valószínűleg az Xboxon meg fognak jelenni az első problémák. Ha megjelennek az első problémák, és gyakorlatilag kiadtak egy játékot 25-be csak konzolra, ami gyakorlatilag az egyik konzolon nem is működik, a másikon meg nehogy Isten hibás, akkor az viszont tényleg nagyon rosszul van, ahogy Ricsi mondta. Hát Ja. igen. De majd úgy is meglátjuk. Ugye ez még kell idő. Hát Az a legnagyobb probléma itt jelenleg szerintem, hogy most kín van ugye a PS5, és megint csak nem ebbe a vitába belemenve, de kicsit szerintem úgy játékos közösség inkább a PS felé húz. És valamennyivel tényleg a PS jobb bizonyos szempontból, mert mondjuk PS5-tel például húzok mindig, a PS5-nek retek kevés tárhelye van. Kevesebb, mint a gépembe, pedig nekem nincs sok tárhelyem, ezt tudjátok. És az a baj, hogy a PS5 az úgy elrugott, ugye papíron, hogy az most a legjobb konzol elvileg. Na most... Hát igen, csak ez is, ami nem használom, tehát nem egészen tudom én se, hogy mi a nagy különbség a kettő. Én próbáltam, még mai napig nekem már van lehetőségem arra, hogy ezt kipróbáljam meg de ha a mostani, elméletben meg papíron a mostani legerősebb konzol nem bír rá el, akkor mire kijön a GTA, és nem is, hogy mire kijön, mert nekünk kell 2 év, de ha a legjobb konzol most nem bírja el, a GTA 6 nem fogja megvárni a PS-t, tehát nem. Gyakorlatilag, ha nem jön meg az új PS6, mire kijön a GTA, akkor nem lesz senki, aki játszon vele. Mert nem bírja se az Xbox, se a PS, PC-re még nincs, akkor mi a fasz lesz? Igen, meg az nem tetszik benne, hogy annyira elbízták magukat az 5-nek a sikerétől, amiben szerintem azért még bőven lehetne anyagot belerakni. Hogy gyakorlatilag már úgy állnak hozzá... Lehetne, már mondták, hogy azért nem jöttek hozzá DLC-k, mert az online-nak nagy volt a sikere. Persze, csak ez megint olyan, hogy most felvásárolták ugye a Five-emet. Próbálják tönkretenni az RP szervereket azáltal, hogy elkezdték szabályozni azt. Most ezt nem tudom, hogy most hogyan működik, mert még nem láttam az eredményét, és lehet, hogy ezt így el is lett vetve azóta. De a legutóbbi hírek, amiket én olvastam Five-en fórumokon, hogy minden harmadik féltől származó márka, gyártás, gyártmány, bármi, azt ugye automatikusan ki kell venni, mert ugye ez így egy jogi vita. Persze. Csak kérdezem én, hogy ez miért jogi vita, ha mondjuk egy nevesebb fejlesztő, mondjuk egy mapper, mondjuk egy Gabs, vagy egy autókészítő, mondjuk a Redcent, a Rednek, a EA Troopers, bárki, leül, órákat elcsasz azzal, hogy megcsinálja a jármű pontos és te annak a járműnek a pontos használod. Logó nélkül használhatod? Persze, csak megint azt, hogy akkor azt most megint ki fogja megcsinálni, mert akik csak letöltötték ezeket és berakták, azok ugye csak pénzt költöttek erre, és nem keveset, mert ezek nagyon-nagyon drága a termékek. És igaz, hogy nyerészkedett rajta az adott
gyártó, csak ő nem a márkán nyerészkedett, hanem a saját munkáján, hogy legyártotta annak a pontos mását. Tehát gyakorlatilag ő a replikáért kapott pénzt. És ő nem a márkától veszi el a pénzt, mert az adott márka, tehát most nézzünk mondjuk egy Fordot. Tehát ha mondjuk a Rednek csinál egy Ford rendőrautót, és kap érte pénzt, azt a pénzt nem a Fordtól veszi el, mert a Fordnak nincsen saját márkás gyártmánya benne a 5M-ben. Tehát ezt nem értem, ez szerintem kicsit ilyen megint az a része, amit nem értem. szándékos. Igen, és ez kicsit szerintem szándékosan történik, hogy így leépítsék gyakorlatilag az egészet. Ami Igen, annyira nem tetszik. Szerintem amúgy nem feltétlenül a leépítés a célja, hanem ez a túlzott, tehát szerintem az, mert úgy gondolja a GTA, hogy a 5M az ő játékot használja, a GTA-t. És hogy ugye sok a bug egyes szervereken, és ez egy negatív hírnév nekik. És mivel ugye nagy siker a GTA, nem lehet rossz. Annak ellenére, hogy nem foglalkoznak annyit vele. És szerintem azért vannak ezek a szigorítások, meg baszakodások, hogy szerintem színvonalat akarnának emelni, csak ugye nagyon szarul csinálják. Tehát nem maguk ellen akarnak dolgozni. Biztos, hogy nem, csak ez kicsit olyan, hogy nesze semmit fog meg jól, mert ha ő ellehetetleníti a 5M készítőit, akkor előbb-utóbb elkezdenek bezárni a szar szerverek. De előbb-utóbb a jobbak is. És ha elkezdenek bezárni azok a szerverek, akkor az a játékos közösség nem fog visszamenni online-ozni. Miért menne vissza? Mert miért menne vissza online-ozni, ha nem tudja ugyanazt csinálni, hanem el fog kezdeni mással játszani. És itt most egy nagyon negatív példa, elmegy Roblox szerpézni. Mert azt nem fogják becsukni. Hát az nem sűrűn. És akármennyire fájdalmas ezt hallani, tényleg el fognak menni. És ha elmegy, ő már elvesztett egy, hogy mondjam, vásárlót, mert ő nem fogja megvenni a 6-ot. Ő RP-zni akar. De mondjuk, ha visszamegyünk a CMTA-ra, ugyanúgy benne vannak márkák és a többi. Ott azzal miért nem baszakszik például? Mert ugyanúgy a GTA-nak a játékát veszi alapul. Ez Persze. gyakorlatilag egy kliens, tehát ha mondjuk Az MTA nem a tévedek, GTA-nak egy kliense. és éppen az, Konkrétan. hogy most nem tévedek, akkor a Five az gyakorlatilag egy kliens. Úgy kliens, Igen. mint mit tudom én, a Minecraftnál volt, a Mesterenci, meg a... Persze. Hú, nem Ugyanúgy tudom. kliens a 5M a GTA 5-nél, mint a San Andreasnál az MTA. És azért nem értek 100%-ban egyet a Richvel, mert hiába Ezt akarna most magának részben, Bocsánat, ezt ki kellett elelnem. de hogy hiába akarna magának ugye hírnevet emelni, vagy presztízst, hogyha bugos a szerver, de bárki, akinek szobahőmérsékleténél nagyobb IQ-ja van, akkor annak le fog esni, hogy ez nem a GTA hibája, hogy bugos a szerver, hanem a szerver tulajdonosainak és fejlesztőinek hozzá nem értését tükrözi. Hát, aki ért hozzá, annak ilyen le kéne esnie, de hát Csak az a baj, komolyan nem olyan értenek világban élünk, hozzá, hogy és ért nem, hozzá. nem esik le neki. Ja. Egyébként kikerestem közben, mennyire tervezik a GTA 6 árát. Mit tippeltek, mennyi lesz? Hú, én láttam egy ilyen Reddit posztot, hogy azt hiszem 70 euró lesz az alapkiadás, és valami 140 euró lesz a gyűjtői. Azony, 70 most jelenleg, 70 euró per dollár. Tehát az, hogy te megvedd a GTA 6-ot, az ott kezdődik, hogy te 24k-t mai árfolyamba kicsengetsz. Na, majd árfolyam be. Ezt tudja, hogy addigra mi lesz az árfolyam, addigra megjelenik. Kezdjük ott. Megam. Vagy elővételben meg tudod venni. Papíron. Hát De, igen, jó, de ez az még- árfolyamat még- azt nem tudod. De ez majd Mi lesz ez is addigra? alapul. De ennél van Érted? rosszabb. Lehet, hogy 20 De helyett elővételben. 30. Persze, most elővételbe ki merné megvenni. Tehát Szerintem nem sokan. Mert nekem most ez nagyon visszás egyelőre, hogy ez hogy alakulhat addig még. Hogy mi történhet. Hát elég sok minden, igen. Egyébként hozzátenném, hogy van egy olyan ötlet a Rockstarnál, elvileg ezt olvastam egyik nap,
és ez nagyon nagy portka volt Twitteren, azt hiszem, hogy ugye alkalmazná azt a technikát a Rockstar, amit a Red Dead 2-nél. Megveszed a játékot, ugye amit mi is reddeleztünk, és akkor nem a játékot veszed meg feltétlenül, hanem megveszed vagy az online-t, vagy a story módot, vagy mindkettőt, ugye egyben. Ez egy buziság egyébként, igen. De ez már a GTA 5-nél is így volt amúgy. Hogy külön meg tudtad venni az online-t, meg a sima játékot. Igen, és elvileg így úgy emelnek majd az árakon. Tehát akkor majd csak az online részét meg fogod tudni venni magadnak, mondjuk annyiért, mint most egy új generációs játékot, te mondjuk $60 vagy euróért. Amúgy Ja. igen. És akkor még az online-ban hogy... meg. Igen, és akkor még nem játszott a sztoriban. De ha mondjuk valaki meg akarja venni a sztorit, meg megveszi az egész játékot, akkor mitől 120 euró. És akkor 50 euróval többért meg tudod venni azt, hogy kapja hozzá egy térképet, meg egy díszdobozt. Amúgy Ezért ez kicsit, alsó hangon kicsit. igen. Azt nézzük. Tehát, hogy ez egy kicsit nekem olyan fura, hogy Meg ez most mondok egy érdekességet. Platina díjat nyert a PlayStation. PlayStation-től de befejezem már gondolatát, ha most nem ér rá. A PlayStation-től már Platina díjat, tehát nem is sima, Platina díjat nyert már most a GTA 6 a trailerért. Igen, Ja, olyan sokan nézték meg. Igen, de akkor megint miről beszélünk? Egy teljesen animált trailerről, ami $2 milliárd került. És egy játék cég azért kap Platina díjat, mert gyártott egy nagyon jó animált trailert. Tehát itt nekem kicsit olyan, mint a Sundam Bundam lenne a háttérben egy picit. Hogy itt valami lesz, ami vagy egy hatalmas durranás lesz, és mindenki leesett állal fogja kaparni a Steamet meg a Rockstart, hogy atya úristen, csak hadd vegyem meg, vagy az lesz, hogy édes Istenem, akkor megyünk vissza 5-re. És tudod, hogy mi lenne a nettó csicskaság? Ha ezt érzékelni a Rockstar, és annyira a szívén viselni ezt, hogy bejátszaná azt, mint egy jó pár játékgyártó, hogy fogná és leállítaná az 5-nek az online szervereit. Igen. Mert jogában áll. Megtehetik az övék. Persze. Hogy ne tehetné Nyilván. meg. És arra hivatkozva, hogy a szerver kapacitás kell nekik a 6-hoz. Ugyanúgy jogában áll, és valaki ezt el fogja fogadni, csak lehet, hogy valakinek le fog esni a fáma, hogy haló. Tehát nem vették annyira a játékot, mert nem lett annyira jó, mint ami a beharangozása volt. És akkor most hirtelen leállnak a szerverek, meg kell a 6-ra, amivel nem is játszik annyi ember. Tehát megléphettek egy ilyet is, ami viszont egy nagyon negatív dolog lenne. Az nagyon. De ez még odébb van. Majd Azt úgy is mondták, kiderülnek a dolgok. Persze, és ez még mindig csak találgatás, Persze. hogy ezzel valójában mi lesz. Csak azért nem szeretem ezeket a hatalmas beharangozókat, meg ezeket az ilyen hype-okat, mert ez nagyon-nagyon kétélű fegyver. Úgyhogy ez nagyon csúnyán elsülhet visszafele is. Igen. Mondok nektek egy még meredebbeket az eddigiekre ráépítve. Úgy ugye beszéltük, hogy nem feltétlenül lesz a PS5 az alattiakkal még jobban kompatibilis a GTA 6. Ugye a PS5-te Xbox Series és stb. Mondok egy meredekebbet, ugye azt mondják PS6-ra lesz. Kérlek szépen a PS6-ot 2026 végére várják. Elvileg is, annál hamarabb nem lesz kész. Aha, tehát akkor megint az, 2026 lesz a valós átadási ideje, amikor tényleg Igen, pedig 25-re elvileg kész a játék. Ezt De a még meg nagyobb... fogom mondani, ezt ugyanazt el fogják játszani, mint annó a Cyberpunkkal, hogy meg fogják várni az új konzolok megjelenését, mert hogy ahhoz igazították a játékot mindenre, és csak utána fog megjelenni. Ugyanazt eljátszották annó a Cyberpunknál is, azért csúszott az is annyit. Igen. De mondok nektek egy még ízésebbet, durvábbat.
az ára. A PS6-nak. Istenem, igen. Mit mondtok ti, mennyit adnátok? Egy PS6-ért? Én nem vagyok tisztában az a baj ezekkel a konzolosokkal. Nem tudom, az 5 se tudom, hogy mennyibe került. 500 és 600 dollár közé teszik. Tehát ott vagy, hogy veszel egy 60 dolláros 70 dolláros játékot, És az a minimum. és még kell mellé legalább egy 500 dolcsi a PS6-ért, ami később jön ki, mint a játék. Tehát de ha valaki megveszi a teljes játékot, ami így beharangozol mondjuk 100 dollárt, tehát akkor 600 dollárt simán elkölt csak arra, hogy meglegyen neki a GTA 6 és a PS6. És így... Ó. És találjátok, hányan nézték meg szerintetek a trailert? Hát szerintem már közelítünk a milliárdhoz. Hát 156 millió. Az kevés. Az nem. Figyelj, most én ráfrissítettem az oldalra, most már 160 milliót ír nekem a Rockstárosnál. Én nem a Rockstarosat nézem, én a cikket nézem, ahol megkapta a Platinum díjat, ott még 156 milliót írnak. Ja, aha. Jó, hát akkor a cikk megírása óta még 4 millióval dobtak a Már azt írja, hogy 2 hete jelent meg, de már túl van a 156 millió megtekintésen. Játék kategóriában az 50. felkapottak között. És mondom, Platina díjat nyert a PlayStation-től, úgyhogy nem jelent még meg. Meg nagyon szerettem TikTokról ezeket a videókat, hogy a Rockstar között, hogy belerakták a stop-all tüntetőket, meg belerakták a transvestitákat, meg minden. Most ezt nem tudom, hogy higgyek-e nekik, vagy ne higgyek-e nekik. Igen. És akkor erre mindig megy az, hogy mennyire kedves a GTA-tól, hogy most mindenre azt belerak. Ja, hogy... Tudjuk, hogy ez valójában miért van benne egy gyakorlatilag gyilkoló szimulátor. Nem tudom, hogy hallottak-e a floridai Jokerről, mert ő meg erre akar menni a Rockstarra, hogy beletették a trailerbe. 1-2 millió dollárt akar kiszedni a Rockstarból. Ez amúgy érdekes, de meg az is érdekes, hogy 1/1 támad, és nem az, hogy mondjuk egy ilyen kedves, hát hogy mondjam, bóknak veszi azt, hogy őrá gondoltak, és az alábbi videóban a Florida Joker háborog egy sort, amiért egyértelműen róla mintázták a trailerben látható játékbeli karaktert. Majd konkrét kéréssel fordul a Rockstarhoz. Jaj. De miért amúgy? Én ezt nem értem. Tehát értem, hogy pénz, meg hogy ez így nagyon kell, csak... Hát, felesleges. Igen. Csak ez már tényleg ez a... Direkt még álljunk bele hátha. De ez érdekes egyébként, hogyha valaki... De mindjárt mutatok streambe egy képet, és akkor szerinted mondd meg, hogy mi a hasonlóság benne. Floridai Joker játékban szereplő. A szájatok más, csak mondom. De gyakorlatilag ez a szemek körülötti... De úgy érzi, hogy beletették. De tök más amúgy, igen. A szeme alatt nincsenek a kereszt, se a csepp, nincsenek a vágások, nincs a száj körül ugyanaz. A homlokán nem ugyanaz a tetoválás van egy szögeskedítés a homlokán. Olyan se ugyanaz a színű. De persze, de figyelj, egyértelmű az utalás egyébként, de ez egy utalás. Nem a komplet másolás, ez az egyik. A másik, le van saját maga jogvédve. Tehát... Ki tudja. Senki nem tud semmiről. hogy rá gondoltak. Tehát amúgy meg igen. Ugyanaz, és kész. Tehát itt kombinálom az étényével. Kérjen szaksegítséget. Tehát
Szerintem neki nem azzal van a baja, hogy belerakták a trailerbe, hanem inkább saját magával. Nem, csak le Területen az akarja ötlet húzni kívül. a Rockstar pénzzel. Persze. Amúgy. De hogy figyelj, tehát vannak szakács NPC-k az 5-be, úgyhogy én most perelem a GTA-t, meg a Rockstar-t, jó? Tehát... Be sem megyek itt az építkezésre. Azaz. Ja, persze, meg az egyik építőmunkások sárga sicsakja van, olyan sicsakja, ami neked is volt egyszer a fejed, hogy pereljél, légy szíves. Bemegyek a Franklin gettójába is, hogy bazd meg, hát bazd meg, Matthew, te vagy az érről? Hát perlünk, érted? Tehát, hogy itt lehetne itt ilyeneket mondani. Hát elég sok mindenre lehetne, ja. Persze, tehát itt lehetne mindenre mutogatni, hogy hát az tökre hasonlít rám. Hát, nyilván, mert nincs új a nap alatt, de egyszerűen annyira furcsának találom ezt az egészet, és nem zárnám ki azt se, hogy egyébként ez tervezett ez a balhé. Hogy már ezzel is egy kicsit így bolygassák a szálakat, már a GTA-t meg se jelent, de már mennyien foglalkoznak vele. Hát akár az is lehet, bármi kitelik amúgy a Rockstar-tól. Hogyha ez igaz, és tényleg alapján van itt direkt, fasság lenne a GTA szempontjából szerintem, mert nem kell nekik ez. Tehát azon megnézték, Az meg a másik, ma igen. láttam 200 millió az előzetest. A GTA 6 egy olyannyira várt játék, hogy ha a Rockstar kiír annyit, csak egy szöveget a Twitter oldalukról, hogy coming, már az basz meg annyian osztják meg, hogy még a Timbuktuban élő bagyok is tudni fogják a fa tetején, hogy jön valami a GTA. De amúgy itt van, 10 éve várnak csak arra, hogy valami hivatalos dolog történjen a GTA 6-tal kapcsolatban. Szóval az már nagyon sok idő. Hát jó, de most ez a 10 év, ez megint egy olyan dolog, hogy 10 éve jelent meg a GTA 5, tehát 5 óta várjuk a 6-ot. Igen. Valaki igen. Most erről beszélhetnénk, de igen, van olyan, aki már megjelent a GTA 6, akkor miért nem jelenik meg a 7 egyből utána. Persze, hát ez így működik, tehát... Igen, de sokan ezt hiszik amúgy. Az csak az a baj, hogy ez azért van, mert amikor megjelent az 5, már ígérték, hogy 6 még jobb lesz. Tehát két kérdés. Mi a faszot mondjátok ezt? Másik, hogy ha az jobb lesz, akkor miért nem tudtátok volna az 5-öt megcsinálni jobbnak? És mondok egy meredekebbet, most, hogy már bejelentetik a 6-ot, bejelentette a Rockstar azt is, hogy jön a 7. Szóval ezért lesz megint annyi, mert már most bejelentették, hogy GTA 7 Pontosan. Release Date 2027. Pontosan. Tehát bazd meg hamarabb bejelentik a GTA 7-et, amit még fejleszteni nem kezdtek el, mint a 6-ot, amit bazd meg már 9 éve csinálnak, és most azért nem mondjuk ki, ne jelentsük ki, már nem tudjuk, hogy hány fejlesztője van a Rockstarnak, gondolom nem kevés, lehet, hogy már elkezdtek az alapjain dolgozni. Lehet hogy a 6 az 5 kiadása utáni másnapon már elkezdett készülni, nem tudjuk. Ezt abszolút nem tudjuk, és igazából megint az, hogy most miért jelenti ki? Pontosan, amit azt mondtál te. Ha jobb lesz, akkor miért nem lehetett az előzőt jobbra csinálni? A másik, miért jelenti be már most a 7-et, amikor még ki se jött a 6? Senki nem tudja a logikáját, hogy mi zajlik a Rockstarnál. És de ezzel amúgy a Rockstar magának árt, baszki meg, gondoljatok bele. Tehát, hogy az, hogy megjelenik az 5, mindenki várta, és bedobják a 6 kártyát. És akkor az ember olyan, hogy tudja, hogy lesz egy jobb, és akkor sokkal szőrszálhasogatósabb a nézése is. Tehát, hogy hát ez fos, de a 6-ban majd jobb lesz. Ha most nem mondják, hogy jön a 6, és annyit mondanak, itt az új játék, kurva jó. És tényleg, jó, van benne hiba, majd kijavítják, ez a legjobb most. Ha azt mondják, hogy itt az 5, de a 6 is jön, és az jobb lesz, akkor nyilván mindenki több hibát fog benne látni, mint jót. És itt baszták el. Azért annyira türelmetlenek az emberek. Szóval ez szerintem ezen ment el. Meg nehogy az legyen a végén belőle, hogy mint a Far Cry szériánál, hogy majd a 7 gyakorlatilag egy DLC-je lesz a 6-nak. Igen. Csak külön megvehető. És azt mondják, hogy jó, hát ez csak 60 euró.
Ugyanez van a FIFA-knál is, amúgy minden évben az meg. Hát, hogy gyakorlatilag ugyanazt veszed meg. Persze. Honnan fogok baszni valakit most már? Egészségedre. Majd erre jobbat nem tudok mondani. Ez amúgy olyan ez az állandó ígérgetés, mint amikor... Hát nem tudom. Tehát tényleg a FIFA csinálja ezt állandóan. Kijön már fejlesztjük az újat, ami sokkal jobb lesz. Az IFC 24, FIFA 23, meg 22 között grafikai különbségek vannak. Tehát És egyik néz ki jobban. A játékmechanika, meg mindent tök ugyanaz, hogy grafikában van egy-két változtatás. És azért nem mondom, hogy fejlesztés, mert egy csomószor van, hogy vagy ugyanúgy, vagy rosszabbul néz ki, mint előzőleg. Amúgy igen. Kiemelném Vétó, mert nem csak grafikai változás vannak, hanem minden új FIFA-ban egyre több a bug. Hát, már mellékes. De gyorsan csinálják valami, nincs ideig bad meg kijavítani. De azonnal rögtön kell. De olyan is van, ami már évek óta benne van a játékban. Az meg a másik. Mindegy, Persze. ezeket nem fogjuk megérteni. Vannak az életben olyan dolgok, amiket soha nem értünk meg. Hát igen, ilyen az öreg, ilyen az Indiana Jones filmek. Meg ilyen FIFA. meg ilyen a fekete felhő szerepjátékra történt. Azaz. Igen. Ahogy nem mondtad Ugi rendes néven. Na mindegy, nem kivesész lesz a GTA-t, nem is beszélünk róla, mert csak felbasszom magam az árakon még jobban. Ezt igen. Szerintem Másik mehetünk is a téma. következőre. Úgy jövök vele, hogy az évértékelő témakör lesz a legrövidebb, mert azt gyorsan áthadarjuk már most. Azt szerintem meghagyjuk utoljára, nem? Igen, és szerintem ugorjunk arra, amit egyébként a Garcia kollega adott ötletet, tehát neki lehet küldeni a pénzt az ötletért. Rockstar-tól, mert belerakják. Mi a problémád a mai generációval? Voice szint, te köcsög. Nem vagyok, én csak adok, nem kapok. Mi a baj a tímára? Tudod, létén ismered a mondást, aki ver, az nem haver. Ciki a cigi. Figyelj. Jaj, Atyaisten, imádom. A jó kis szép Fumi orvos is. Egy kis gecik. Bár méreg anya. Na, hallgatunk akkor. Én nem elfárt használok, én ezért használok crackok. Mármint, hogy ezt nem mondom ki. De, hogy... Mindegy, szóval összességében ez onnan jött, hogy elnézem azt a generációt, aki már levált minket a középiskolába, hogy én most fogom befejezni. Gyakorlatilag, hogyha technikus évek nem számítjuk, akkor végzős év. És látom azt, hogy kik jönnek most 9-be. És annyira furcsa a szakadék gyakorlatilag, 4 év telt el közöttünk. 3-4 év. És akkora generációs szakadék ennyi kis idő alatt is, hogy hiába vagyunk a papírforma szerint egy generáció, gyakorlatilag mégse. Mert az a 2002, 3, 4, 5, esetleg 6, volt egy, és a 7, 8, 9 az már másik. Tehát mentalitásban, hozzáállásban, viselkedésben, normákban, morálban, mindenhogyan ugyanaz. Én csak kiemelendő, hogy tisztelt kivételek, mert van, hála jó Istennek, van. Természetesen van, hatalmas meglepetésekre van, nagyon rendesek, nagyon normálisak, nagyon jó fejek. Adnak cigit, ha kérünk, és ideadják az uzsi pénzt, amikor megfenyegetem őket, szóval van, és örülünk. És nem köbben találnak, amikor orba vágom. Van. Igen. Hát vannak, igen. Van még. Van. Az más kérdés, hogy meg van fenyegetve. És onnan jönnek ezek a ilyen változások, hogy múltkor bementem a belvárosba inni egy Guinness-t egy régi barátommal, és megyünk végig az utcán, tehát a busz megtől a kocsmáig kell sétálni
csodás kis városunk sétáló utcáján nagyjából 3-4-5 percet. És az alatt a 3-4-5 perc alatt péntek este annyit látok, hogy ezek a 13-4-5-6 éves, gyakorlatilag azt kell mondjam, hogy kisgyerekek a rendkívül egyedi formabontó kinézetükkel, ami gyakorlatilag 2 skin változása, tehát vagy bongyol a haja, vagy elől felfésült ilyen kis csúszda formába. Mindenkin pufi Jackie, nagyon drága cipő. Ne is mond nekem is, bazd meg, most van a Jordan, most 60 000 lesz. Nagyon nehéz volt kisírni apánál, fizessek ki. Ja, igen. és annyit látok, hogy sétálok végig az utcán, és ezek a jó képességű gyerekek, érted, árgyél boxol meg minden, és annyit hallok, hogy beszélgetnek egy ilyen csodálatos dolgot, hallod, azt mondtam a izéhez, most nem fogok neveket mondani, de nevezzük Klárának, mert nem sok embert ismerek, akit így hívnak, szóval azt mondjuk Klárához, megbasztam, de közben szülei otthon voltak, na mindegy, most bejött a városba, és annyira fájdalmas ezt végighallgatni, hogy gyakorlatilag nem is minket fognak leváltani, hanem egy lapon említenek minket ezekkel az emberek erős kifejezés, kisfiúkkal, aki... De lányok is vannak. Jó, bocs, tényleg. Viszonylag kis szexista fasz. Ja. Szivogatja a izét, a... Büdös egy cigit. Ja, elvárt. Pózerget. Nem. Ura, ilyen! És a havertól kunyaráltak egy cigit. Adott neki egy piros marbit. Rágyújt, az elkezd fuldokolni. Ez nagyon erős. Hát édesöcsém, most vagy cigzel, vagy pinát játszol, és akkor szívogatod a kis izédet, likvidedet. Az kis elvárod valamit. Nagyon komoly gangster élet mellett szereztél meg. Azaz. Hogy kimentél izébe. Komáromba, átsétáltál a hídon, az első szlovák dohányboltba megvetted, hogy hazajöttél. Igazi gangster élet. És mindenki hatalmas gangster, roadman, bűnöző, jövőbeni milliárdos. Csak az arc hatalmas, de hogy gyakorlatilag tenni a jövőért semmit nem tesznek. Sétálunk ülünk benne a McDouglas-ben, és annyit hallok, hogy mögöttem áll 2 srác, és odalépnek mögé, hát kik vagytok? Ezt azt hittem, hogy nem is hozzám beszélt, tehát ignoráltam a picsába. Hallod, ne süködtél, bazzeg, ki vagy te? Mondom, meg ki lennék. Gyere ki, bazzeg, kiütlek. Mondom, figyelj, 1, fáradt vagyok. 2, hozzáadtam le egy elég neccesetet. 3, ha most kimegyünk, vagy az állkapcsolódat töröm el, vagy a nyakadat. Választhatsz. És nekem most nem nagy az arcom, tehát velem szembe állt egy nagyjából 1,60 magas, 40 kilós, tésztahajú, pufikabátos kisgyerek, aki ott már ott benn. Jó van öreg, az izévek is megismertelek volna kis popaszakállad, de meg apatested, de nem mentem van. Nem. És gyakorlatilag átfogólag elkeserítő. Ezt tudom elmondani. Elkeserítő, utánunk kell. Hogy akiket gyakorlatilag egy lapon vagyunk említve. Igen. Ja, az a baj, ezzel nem tudsz mit csinálni. Belenézve abba, hogy mondjuk egy szakmai gyakorlaton mi történik. Öreg, nem tudom, hogy nektek vannak-e olyan szakmai óráitok, amikor valamilyen úton módon átfedésbe találkoztok a fiatalabbakkal. Ott már rá példa. Figyelj, tehát például nálunk is a tankonyhán van olyan, hogy az egyik részében 9-esek vannak, és akkor úgy átmenetileg így összefutunk. És amikor úgy jön szakácsnak, vagy te esetedben építésznek, vagy bárki más esetében szakmát tanult embernek, hogy gyakorlatilag kurvára nem érdekli, csak legyen valamilyen, akkor így kicsit elgondolkodok rajta, hogy miért? Miért jelentkeztem ide? Vagy ez miért van itt? Ki tudja? Hatalmas az arc, csak nincs mire.
Ezek Tehát úgy egy-egy hívják, hogy millió- ezek a nagy kérdések, amire soha nem tudod meg a választ. De és ez most erre jön az, hogy ebből fog előbb-utóbb valakinek eldurranni az agya, és lesz belőle egy school shooting gyakorlatilag. Jó, nyilván nem lesz ilyen, mert Ki tudja? Amúgy. a nagyrészt normálisak, akik a suliba járnak, de azért néha Amerikában nem tudni. Hát Amerikában nem kell idáig eljutni, hogy bármi is legyen egy iskolában. Szóval ez annyira érdekes, de hogyha csak a játékokból indulunk ki, hát ezt öreg tudja legjobban tanúsítani, amikor még együtt terveztünk, hogy mennyivel másabb már a felfogása meg a hozzáállása a játékhoz egy olyan embernek, aki gyakorlatilag 3 éve fiatalabb nálad. Milka. Hát, ne beszéljünk róla. Ő külön állatfaj. Mindegy, tehát én ezt kifogásoltam ebben az egészben. Meg a tisztelet bárki más iránt teljes kihalását. De az amúgy is kihalóból, nem csak ebből a szempontból, másból is. Persze, csak amikor látod, hogy sétálok benne egy bevásárlóközpontban, bárhol gyakorlatilag, és annyit látok, hogy nagypapa elviszi kajálni az unokáját, és az unoka leül vele szembe telefonozni, majd megjelennek a barátnő és elsétálna velük. Hallod. És a nagypapa ott egyedül ül, és így néz, hogy de velem jöttél ebédelni. De nem mond semmit, mert most miért kötekedjen, és ez De nem az. Én ma reggel mentem vonattal. Egy anyuka 2 gyerekkel. Egy ilyen, 5 éves forma, meg egy ilyen 1 éves forma. Mind a 2 kezébe ott a telefon. Igen. Még az 1 évesében is. Na igen, és ez a másik hatalmas probléma, hogy most minden boomer gondolkodástól eltekintve van egy korosztály, ami alatt nem szabadna telefont adni egy gyerek kezébe. Nem azért, mert ne tudnám megtanulni használni, mert igenis meg tudja használni, főleg, hogyha jó edukációt kap mellé, simán tudná hasznosan tölteni az idejét vele, csak nem ez történik. Hanem a legnagyobb genyláda csoportokba fogja gyakorlatilag kinevelni saját magát egy kis szemétládává. Az az egyik. A másik, amitől most tényleg falra mászom, szerencsére Magyarországot annyira nem ért el. Ezek a skibidi animációk. Miről beszélsz? Már nem tudja öreg. Neki magyarázni. Ja, hát igen, már öreg, úgyhogy már nem értheti. Nem. Annyi, hogy Garry's Mode-ban egy, ha jól tudom, japán fejlesztő csávó csinált animációkat különböző ilyen figuráktól. És ezeket elkezdte feltöltögetni, nem is YouTube-ra, hanem valami egy kicsit ilyen semleges videó megosztóra. Majd ezt egy amerikai csávó felhasználta úgy, hogy valami baszott módon idegesítő zenét alávágtak, és a kisgyerek, aki ül és nézi a nem tudom 10-hány ezer részből álló sorozatot, ami csak arról szól, hogy egy kb. 144p-s WC-ben egy fej kihajol és gübüdű dob, yes, és ez repked össze-vissza, és igen. Elkezd énekelni a gyerek, és bárki, aki kiveszi a telefont a kezébe, olyan agressziót szül a gyerek oldaláról, hogy de gyakorlatilag valami videó, hogy megtámadja a szüleit. De késsel, baseballütővel, bármivel, csak hogy adja vissza. Tehát ez olyan szintű agyi lehalást okoz, de nem csak ez, hanem az, hogyha egy 1-2-3 éves gyereknek nem való, és ez tényleg nem tudom ennél jobban kihangsúlyozni, hogy ez tehát kb. 11-2-3 éves korig a gyerek nézzen mesét a tévében, beszélgessen vele a szülő, ne próbálja meg a nevelést rásodorni egy telefonra, ahol gyakorlatilag a gyerek
nem csak jót fog kapni, meg jaj, hát mesét néz a lófaszt. Elkezd játszani bármivel is, még a legártalmatlanabbnak tűnő játékkal is, ami gyakorlatilag online történik, gyakorlatilag kinyírja a saját önképét, és válik egy fikciós figurává. Igen. Ez ilyen sajnos. Ezzel mi nem tudunk mit csinálni. És megpróbálják megúszni. Nem, én igen. És megpróbálják megúszni, hogy ja, hát hangos a gyerek, itt az iPad, nézzél rajta valamit. És aztán tök fasza, leveszi a szülő a válláról a terhet, hogy nem kell foglalkozni, csendben el van a szobájába. És a gyereknek a problémái, a gondjai, és a játékos térben kapott dolgok elkezdenek kiülni. És egyszer csak így kirobban belőle, és ilyenkor fognak előjönni azok a problémák, amikre így nem gondol az ember, ezek az ilyen hiperaktív kitörések gyakorlatilag. Amúgy igen. Mert a Fidesz jobb, nem? Mert a Gyurcsány jobb volt! Én egyébként azon Ez már politikai, ebben rendben nem menjünk bele. De légy szíves, te nem mondd meg, hogy miből nem menjünk, mert ez egy demokratikus köztársaság. Szóval. Tudod, hogy ki volt jó? Gönc Árpád. Az még jó volt. Hát az sem ahúd, az meg, az biztos. De jó volt, hát ez elég valószínű. Hát nem most volt, hát 2005-ig volt. Tehát tényleg nem most volt. Én már értem a Gönc Árpád korában is. Kezet foghattam volna vele. Aj, pics. Sőt, várjál csak. Én már a Gyurcsány korában is... Ne szúrd Kemen ceruzával, kurva. Nem szereti Gönc Árpádot. Miért nem? Nem tudom, meggondolom Fideszes. Az szép. Vannak a komoly. Ne. Most a jelentkezését a DS-be ezen elutasítjuk. De Kádár szereti, tehát hogy ez ilyen balansz. Tehát kell gondolni. Jó, a várólistára kerül. Akkor a bíróság elé megy az ügye. Jó, srácok, én azt mondom, hogy kanyarodjunk át az utcsóra, hogy évértékelést toljunk, aztán köszönjünk el. Hát ja, Egy na, jó volt. késő van, én ugye holnap Arról ugye. vége van, cső. Öreg. Öreg. Hát ja, szerintem kanyarodjunk Megkapta a meg. Discord. Nincs RTC kapcsolat, azt írja. Az jó. Jó. Ja, most már van, mert itt vagyok, csak... Na, az a lényeg. Azért mondom, toljuk le, aztán én megyek, mert ugye én holnap utazom. Jó van. Hát srácok, igazából nem tudom, ura volt ez az év. Volt így eléggé. köztünk egy kisebb, hát ez egy kihagyás volt, de azért így évvégére sikerült újra. Hát Vagy mást nem, találni. igazándiból nem nagyon értünk rá. Ugye nektek igen, a suli, volt. nekem a munka, Igen, hasonlók. azért tényleg Amikor ugye tudtunk, munka, akkor nyilván azért. valami streamet fellőttünk, de az volt, igen. Nem volt eseménydús az év, de egyébként, Hát ha nem is ez csak nem. magunkat nézzük, amúgy se. Tehát ez az év, ez így Nagyon világszinten szar is egy nagyon szar, meg annyi minden volt itt. Tehát az a baj, hogy ez amúgy a média elvitte ezt az évet, és én úgy fogalmaznék, mert mi volt? Én is olvastam például, de most ez csak úgy tényleg egy példa, mert ez megtörtént, és ez szomorú, mert amúgy nagyon sokan ezt hozzák példának. Debreceni állatkertben kis zsiráf született. Tudod, rákattintok, elolvasom, de olyan aranyos, tényleg tök cuki volt egyébként. Lejjebb görgetek, folytatódik az ukrán-orosz háború. Pakisztán Kína ellen megy. Palesztina megtámadta Izraelt. Megy az Eurofev, tehát hogy így nem az, hogy olyan Nem. dolgokat mondanának, aminek van értelme, hát hanem nem. minden tele van a sok fassággal, azzal, amit amúgy mindenki tud, meglovagolják ezt, és ez elviszi az egész évet. Nem tudom, Hát bazd meg, ezzel igen. A háború. azért nézve a legjobb dolog az évben az volt, bazd meg, hogy a magyar válogatott kijutott az EB-re.
Mert hogy több pozitívot nem olvasol a médiába se. Hát nem sokat, igen. Én ezért nem szoktam olvasni híreket, csak nagyon ritkán. Mert nekem az ilyenekből elegem van már. Kulcs egy jó, tényleg. az biztos. Hát ez igen. De, Minden szempontból is. de szólalj meg, Zét. Már beszél. Már beszél. Bocs, elnézést. Majd, ha ő azt mondja, hogy te jöhet. Na jó van. Figyelj, hogyha azt, hogy kihagytad a médiából, hogy miután végigmentünk az összes lehetséges harmadik világháború kitörésen, utána meg leírják azt, hogy közkedvelt 16 gyerekes családapa halt szörnyű halált, videó és kép hozzácsatolva. Igen. Gyakorlatilag a saját kulcsontja szúrta keresztbe a szerveit, tehát még ezt is belerakják, de túl volt a kis zsiráf. Ja. Tehát az a baj, hogy Igen, az ilyenek mennek csak. És az a baj, hogy így, meg nem is azt most élnél, tudod, és akkor, aki nem olvassa a médiát, olyan, mint Mark. És tudod, elmennél a családdal nyaralni, élményeket szerezni, 23 van a fejlődés éve Európában is. És nem tudsz elmenni nyaralni. Vagy háborúban, vagy háború van melletted, vagy az van, hogy minden reteg drága, mindenhol infláció, szar az időjárás, minden fasz van. És az a baj, hogy annyira... Egy számjegyű az infláció, azt már kijelentették, hogy annyira akarják leszorítani, de az nem fog nekünk sikerülni. Akkor én is sok mindent akarok. Az meg a másik, igen. Hát igen. Igen, tehát az a baj, hogy jó lett volna ez az év is, csak nem tudom, én nem érzem azt, hogy ez olyan jó év lett volna. Mármint, hogy nem volt benne semmi izgalmas. Nem azt mondom, jövőre biztos izgis lesz, mert EB, mi szurkolunk. De most így Magyarországon minek örülsz annyira? Az Petőfi Sándor születésnek 210. évfordulója lesz 2 év múlva. Tehát, hogy ennek örüljünk, vagy mi a faszomnak? Senki nem tudja. A Mészárosék megvették a Librit is, hát de fasza. Ja, meg vettek cementgyárat is. Igen. De jó! Hát bazdmeg az a baj, Magyarországon lassan minden terméken az lesz, hogy nem az, hogy made in China, made in Mészáros. Made by Mészáros. Az. Tehát azon kívül, hogy mindent is megvesz. De a felső 10 000-rel mi van, meg külföldön mi van, azon kívül Magyarországon más hír nincs. Nincsenek azok, mint régen, tehát az ötletek, ide menj nyaralni, oda menj nyaralni. Nem mész a családdal sehova, mert nem tudsz kimenni. Külföldön szar a helyzet, itthon se jobb, és úgy annyira elveszi az embernek a kedvét minden. Hát minden igen. Drágul, nem tudsz semmit csinálni magaddal, és szerintem ez az év ez nagyon tropa lett. Én szerintem, de... Hát ez igen. De hogy mondjátok, hogyha ti más gondoltok. Nem, ez tök jó meglátás, amit mondtál. Úgy. Hát de úgymond be vagyunk zárva 4 fal közé. Most nem szó szerint, mert ki tud menni az utcára, de hogy... Ez olyan, mint a szabadtartású állatok, hogy ki tud menni a karámból a mezőre, de amúgy nem, mert ott a kerítés, és azon belül tud csak mozogni. Hát, amúgy igen. Szóval, nem tudom. Én remélem a 2024 jobb lesz. Most nem a politikára, nem az ére gondolok, hanem hogy lesz értelme, tehát fogsz tudni kezdeni magaddal valamit. Mert egyébként nagyon sokan szidják ugye a mai generációt, hogy csak a telefon nyomja, csak a játékkal játszik. Őszintén ember, mi a fasz csináljon? Tehát ja, mert most sem voltunk sorkatoni. 12 éves gyerek most. Ott egy 12 éves gyerek, hát állandóan Fortnite-ezik, Minecraftozik. Mert mit csináljon, az menjen el biciklizni, amikor mindig szar az idő, vagy a retek meleg van, vagy kurva hideg. Ez a 2 opció van. Most amúgy igen. Azon kívül menjen el a menjen el fagyizni a haverokkal. Minden? Vagy ha nincs hideg meg meleg, akkor Covid van. Akkor meg azért nem tud menni. Vagy tök mindegy. Meg menj el a barátaiddal, akikkel játszol, jó? Az egyik Spanyolországban el, a másik a halál faszán, és a legközelebbi haver is másik az ország túloldalán van, te. Igen. Hát ilyen is van, igen. Tehát az a baj, hogy nem tudsz magaddal mit kezdeni, mert most ez az a baj, hogy visszavezetett arra, minden drága. És ahhoz, hogy pénzed legyen, dolgozni kell a munka, meg ugye tudjuk Magyarországon olyan, hogy kevés pénz sok munkáért. Tehát nem sok szabadidőd van, ez illik a fiatalokra, akik munkakezdő, illik a családapák, a családanyákra, mindenkire. Hát aki ugye nyilván nem a felső 10 000, tehát hogy aki nem pénztáros. Aki nem tehetősebb feltétlenül, annak sok idejét ez elveszi. És
egyébként nagyon behatárolja az embereket az, hogy például neked lehet van időd. Ez most olyan, hogy 3 példájára írva, hogy például van az étény. És akkor megbeszéljük, hogy találkozunk, de az étény így azt mondja, hogy bocs, de dolgozok, srácok, sokat nem tudok menni. Jó, és akkor tudod, vagy mondjuk vagyunk 4-en, az étény nem dolgozik, ti ketten, mi a faszom, nem tudtok eljönni, mert mondjuk az étény nélkül nem tudtok eljönni, mert az ő befolyásába vagytok, én meg akkor nem megyek egyedül. Tehát az a baj, hogy ha el is akarnak menni valahogy az emberek, most egy családot, menjünk el nyaralni. Oké. Lesz egy fasz emlék a nyárról, elmenjünk nyaralni. Hova? Mondjuk menjünk el Horvátba. Jó. Apa dolgozik, nem jó. Anyának van szabia, 2 nap. Jó. Mennyibe kerül? Nagyon sok. Nem megyünk. Megyünk Balcsira. Meleg van. Minden drága. Jó. Ugyanaz, mint külföldön. És akkor nem. Csak érted, házon belül. Már az a baj, hogy drágább a Balaszon, mint külföld, de amúgy nagyjából ugyanaz az árkategória, igen. Ha ez a stream most egy 6 évvel ezelőtt menne, amikor általános 7-ben jártam volna, és megkérdezzük évértékelő, azt mondom, hogy geci jó volt. Bringáztuk nyáron, nyaraltunk, haverokkal volt, suliba után spanoltunk, hétvégén pizzázás, xboxozás, minden. Most a nyár egyhangú lett, iskolamentes és kész. Ennyi. Annyiba változik, többet tudsz gépezni. Meg el tudnál menni nyaralni. De nem változik semmi. Nem is iskolamentes, mert ott az a faszom 5 hetes nyári gyakorlatban. Így van. Tehát igazából ez az évértékelőnek, ha egy 10-es skálán, nem, egy 5-ös skálán kéne értékelni, én egy 1,9-et adnék. Jó indulattal. Igen. Kettes nem éri. Kb. Hát nagyon maximum 1,98, de tényleg, tehát a 2-es még nem érné el. Tehát az a baj, hogy nem tudsz magaddal manapság mit kezdeni. És lehet azt mondani, hogy le kéne tenni a gépet, nem kéne telefonozni, és elmész kirándulni a szabadba. Hova? Ahol kivágták a fákat, vagy ahol nagy a smog. Melyik helyre menjek? Azaz. Vagy a panelból sétálják le a parkokba, ami tele van szeméttel. Ja, jó, de elmennék kirándulni, jó. Nagyon ezen összeszedem magamat. Rendben, nagyon fasza. Mivel megyek oda? Vonat? Jó, 4,5 órás késéssel talán el tudok indulni oda, ahova már reggel ott kellett volna lennem. Tehát megint olyan ez az egész, hogy mire összeszednéd magad, hogy elkezdj valamit, addigra gyakorlatilag valami úgyis keresztül bassza az egészet, tehát... Értem, nincs az egész. Nyilván. Mindegy, tehát ez az év szar volt, én szerintem. Mert os volt. Erről reméljük a jövőről jobb lesz. Én erre fogok kocintani évkor is. Majd kiderül, hogy a jövő mit hoz. Annyi biztos, hogy megpróbálunk többet streamelni, ha úgy jönnek ki a lépések. Igen. Reméljük, hogy úgy jönnek ki. Remélhetőleg lesz RP is, mert ugye Isti dolgozik, ezt tudom, sokszor mondtuk már, én is nevetek rajta. Abban is majd kiderül, hogy mi lesz. Lesz RP, és valószínűleg, legalábbis én szerintem, ezt majd stream után megbeszéljük, hogy mit, még most, mert van egy ötletem erre, de ha minden jól megy, akkor az orosz RP visszajön. Elvileg, ugye ezt beszéltük, hogy az Antonov RP, visszakerestem úgy a képeket, és Matthew volt a Bojkov, te voltál Krum, és Mark nevét nem tudjuk végül is. Rico, azt hiszem, mert nekem van egy táblázatom, aztán abban még benne volt. Tehát a Vasili, Rico, Krum és Bojkov 4-es visszatér. Én nagyon várom már személyesen, de ez még kiderül, hogy mikor lesz, mert biztos, hogy lesz, és remélhetőleg minden hamarabb. Majd valamikor lesz, igen. Lesznek podcastek, játékstreamek, horror is tervezünk. Együttfőző szobisztri. Igen, és az étingervér ez is lesz. Erre az évre ez az egy maradt, ez a podcast. Erre az évre kijelentkezünk, és új erre az évre, igen. Sok tartalommal jövünk majd 2024-ben. Azt, hogy még a 2024-ben mikor lesz az első, azt nem tudjuk, de azt majd úgy is tudni fogjátok, amikor így van. Bevezetjük az ütemezést. Az ütemezést ezt be fogjuk vezetni, és fix időpontokra, tehát előre megbeszéljük, és úgy. És akkor lesz egy rendszer. Hát ja, úgy egyszerűbb, ja. Sokkal egyszerűbb, ugye. Egy hetet összefogni. Nekünk is. Bezony. Szóval ez ennyi volt, srácok. Mindenkinek kellemes ünnepeket utólag, és boldog új évet. Legyetek jók, ha tudtok. Így van. Jövőre találkozunk.
kellemes ünnepeket mindenkinek, Azaz, na, és sziasztok, sziasztok. ciao, ciao, sziasztok! Szervusztok.